Sziasztok! A mai mini sorozatunkban a Winchester beszerelését fogjuk kicsit átvenni, hogy hogyan kell felfogatni a mai modernebb házakban, már milyen fiókok vannak, illetve a Winchesternek, a régi Winchesternek egy kicsit a külső részére, illetve a belső információira térnék egy kicsit ki ebbe a videóba, érintőlegesen. Csak annyi, hogy kicsit ismerkedjünk meg, hogy milyenek voltak régebben. Nem a lemezes korig akarok visszamenni, csak egy pár szó erejéig, hogy mégis mi ez a kezünkbe ez a kis adattároló, amely a Winchester és a gépünknek a memóriáját alkotja, a háttértárát. Tehát akkor ez a kis Winchester, ez egy kis szabvány Winchester, ugyanilyenek mennek bele a PC számítógépekbe is. Ez egy 1 terabájtos, manapság már nem egy nagyon nagy, sőt inkább picinek számít még a rendszernek is. Manapság már nem olyan nagy, különösen a játékok véget, hogyha a C meghajtóra próbáljuk meg rátelepíteni, ugyebár, hogy ne külső Winchesterről olvasson. Ez egy 1 terabájtos Western Digital Winchester. Ez a Western Digital már nagyon régóta a piacon van, és nagyon jó termékeket gyárt a Winchesterei, nagyon megbízhatóak, hosszú távon is. És amint láthatjátok, ez még fémvázas, illetve korong van bent, lemezek, fémlemez van bent, amely egy tű segítségével olvassa az adatokat. Ugye hasonlóképp, mint a régi lemezlejátszó, van egy olvasófej, és az pásztázza szépen forgás közben a lemeznek a felületét, amelyből nyeri ki az adatokat, illetve írja rá az adatokat. A csatlakozása már SATA csatlakozóval van ellátva, nem pedig ide kábellel. Most ebből kifolyólag meg se tudom nektek majd mutatni a beépítését, mert a régi 1.1-es Mac-et szoktam használni ezeknek a bemutatására, viszont az összeillesztést, a fiók beszerelést azt meg fogom nektek tudni mutatni. Na, tehát akkor itt is még megtalálhatók az a kis tű, a jumper helyek, az pedig arra szolgált, hogy elsődlegesnek, azaz C meghajtónak, amelyen a Winchesteren az operációs rendszer található, arra lehetett bejumperelni, illetve a slave beállítást lehet még rajta használni, az pedig az, hogy másodlagosként, és esetleg egy D meghajtó, E meghajtóként üzemeljen a gépünkbe. És láthatjátok a furatokat, a csavar felfogó pontokat, ugyanez a másik oldalon is, kicsit közelebbről is megmutatom nektek. Ezzel lehetett régen a fiókokba befogadni, illetve felcsavarozni. Ezt régebben még a régi PC számítógépeknél, a kis meghajtóknál lehetett, mindig 2 kis meghajtó volt, egy 44-es floppy. Az egyik volt az, még akkoriban még használtuk a kis flopikat, és az alsó részbe volt becsúsztatva a Winchester, és ott mind a két oldalról meg volt fogadva 2 kis csavarral, és hátulról volt csatlakoztatva, a csatlakozó az meg így lógott le a kis kábel. A hosszú csatlakozó az a SATA, bocsánat, a kicsi a SATA, és a nagy a táp. Ezekből fut, mint láthatjátok, nagyon sok kis érintkezője van, úgyhogy nagyon sok adat kibeszaladgál, és annyit kell ezekről még tudni, ugye manapság már SSD-k vannak, ott már memória alapú a Winchester, és ott már nincs benne mozgóeszköz. Itt még van, ugye, amint említettem is, a korongot, illetve a fejet. Nos, ez egy légüres térben mozog, mégpedig azért, nem jó eltávolítani róla a doboz tetejét, mert
akkor bizony levegő jut be, és a levegőbe por van. És mivel hogy por, az összekarcolhatja a lemeznek a felületét, mégpedig úgy, hogy vagy a por leülepszik a fejre, ezáltal nem olyan jó tud olvasni, vagy pedig por részecskék ráülnek a lemez felületére. Elektrostatikus szempontból is nem egy jó dolog neki. Úgyhogy ez egy jó fém vázban van bent, ennek még súlya is. Na tehát akkor most, mivel hogy nekem nincsen PC számítógépem, csak az Apple, a Mac, ezért én nektek egy olyan felfogatást tudok nektek mutatni, ami nem egy kis fiókba csúszik bele, mint ahogy a PC házakban van kialakítva. Manapság már amúgy elég jó kis ilyen kis fiókok vannak kialakítva ott is. Úgyhogy nagyon jó, ebből fejlődik ebből a szempontból is a házak típusai. Itt úgy van, hogy 4 csavar van, és ez a kis fiók, ez csúszik be a ház oldalán, felfogatva így, és magára az alaplapra csatlakozik rá. Tehát nincs vezeték, ami abból a szempontból is jó, hogy nem törnek meg, nem lazulnak ki, nem esnek le, hanem mindjárt ez a kis fiók fogja is, masszívan, nem tud kotyogni, lötyögni, és ki se tud mozdulni, mert a ház oldalsó burkolata megfogja. Úgyhogy egész jó masszívan itt is ki van találva, és akkor már csak annyi lenne a feladatunk, hogy kicsit közelebb hozom a kamerát, összeszereljük, és demonstrálom, hogyan kell belehelyezni a házba. Annyiba fog csak eltérni, hogy én ezt nem tudom teljesen becsúsztatni, mert ugye a foglalat az be fogom tudni csúsztatni. Jó, pont jó rá, jó, rendben, akkor teljesen meg tudom nektek mutatni. Hát akkor lássuk is. Tehát közelebb is hoztam a videókamerát, szükségünk lesz egy csavarhúzóra, erre a kis fém tartópántra, ezekben benne van a 4 csavarka, hogy ki ne essen, van hozzá egy kis gumirozott is tartó, mind a 4-nél megtalálható, és nagyon egyszerű a feladatunk, ráhelyezzük a tetejére, a csavarokat a helyére illesszük, csavar részekre, és szépen elkezdjük belecsavarozni. Most ezt úgy csavarozzuk be, ahogy szoktuk általában ezeket a dolgokat. Átlosan csavarozzuk. Piciket csavarozunk rajta, mert látjuk, hogy közben feszülnek a többi része, és nem akarjuk ugye, hogy elgörbüljön, illetve hogy kiszabaduljon belőle. Szépen határozott mozdulattal. Addig csavarjuk őket, ameddig nem érintkeznek közvetlenül egymással. Rögtön készen is vagyunk vele. El is készült. És láthatjuk, hogy rögzítve van kis tartópillérünkhöz. Így egy kicsit így elhúztam, így jobban látszik. Tehát ennyi. Most már csak az a feladatunk, levegyük a háznak a burkolat oldalát, és a fiókot a helyére csúsztassuk. Ehhez átköltözünk és megnézzük ott. Tehát itt is vagyunk a háznál, leszettük az oldalfalat, biztosítottunk neki szabad helyet. Most annyiba különbözik a kettő, hogy ez egy 5.1-es Mac Pro burkolat, Winchester foglalat, és ez meg a kis rövidke az 1.1-hez van Winchester foglalat. Ez kicsit rövidebb, mint a nagyobb, ezért teljesen nem fogom tudni nektek becsúsztatni a helyére, de csatlakozni fog hátul a SATA csatlakozó.
Tehát hasonló módon, mint a sajátjával, megfogjuk, becsúsztatjuk a fiókot, és csatlakoztatva van. Tehát ha most jelen esetben az ő fiókjára lenne rácsatlakoztatva, akkor szépen hasonlóképp, mint itt, szépen bemegy a helyére. Tehát ennyiből áll magát a Winchester-t felfogatni és a helyére illeszteni. Innentől kezdve szépen tud dolgozni a Winchester a helyén. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem segített valamelyest, aki esetleg még nem annyira járatos ebbe. Nem sokára jelentkezem a következő videómmal, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!